fog ugye a világháborúra készülök. Nagyon sokan ezt lazán veszik. Kína az termeli nagyban műanyagot, meg a többit, a flakonokat, mindent. A jenkiknek nincsen semmiük, ők a fegyvereket. Fegyver arzenálokat termelnek. És ezeket el kell adni, piacra dobni. Itt volt ugye a nagyapám. Engem nagyba beacélosított. Azt mondja, hogy nincsen semmi, azt mondja, mit csinálsz most? Nincsen, azt mondja, kenyér, nincsen reggeli, ebéd, vacsora, hogy találod föl magad 4 éves koromban? Így. Ő ávós volt. Régen. Látta ezeket a dolgokat, hogy mi volt 45 előtt, 45-ben, 48-ban, stb. És akkor kiéheztetett jól az öreg. És megettem a tyúkhurt, stb. Ez volt az edzés, hálás vagyok érte neki. A nagyapám csak ebbe a Sztálinba, meg Beríjába hitt. Azt mondta egyébként, hogy ő az új Istenünk, a Jézus Krisztus.